Nem hoztam el. Mindig otthon hagyom. Majd csak észrevesznek előbb-utóbb. Így jelznek, hogy hello. Hello, hello. Nagyon jó kérdéseket kaptam. Lehet, hogy még bele is fér. Tehát most még egyszer, nem csak, hogy nem hagyta el Krisztus a föld világát, hanem összekötötte magát a teljes emberi jövendővel. És ez benne van az ő ígéretében, hogy veletek vagyok az idők végeztéig. Tehát itt nincs mese. Úgyhogy nem kell őt keresni, vagy hívni, hanem úgy élni, hogy láthatóvá tegye magát a számunkra. Ehhez lehet egy olyan helyzetbe kerülni, egy súlyos betegség, egy baleset, vagy bármi, hogy ő mint segítőbe lép. De egyre inkább olyan emberek is szemben állnak az éteri Krisztussal, akik a szellemi tanulmányaik során úgy megfinomították az éteri látásukat, hogy az éter szférában megpillantják őt. Egy angyal formát vesz fel ilyenkor Krisztus, de ez inkább az északi misztériumok utódainál jellemző. A délieknél ez nincs, talán azért, mert az előbb, mikor beszéltünk Rafael igyekezetéről, hogy 1510 után valahogy a grál misztériumot föntartsa a képeivel, ugye elmegy, és délről megérkezik a jezsuitizmus. És a jezsuitizmus aztán törli ezt a lehetőséget, és az egyház átveszi a felügyeletet a misztériumok fölött. Amikor lezajlódik a Golgota áldozata, az emberiség megéli a kulminatív eseményeket, Krisztus pedig bejárja az Atya birodalmát. Emlékezteti a kollégákat, hogy valaha együtt teremtettük ezt a napkozmoszt, és most, miután én beteljesítettem az ígéretemet, most itt tartunk. Ezt minden angyali szférában másképp tudatja, mert mindegyiknek ismeri a nyelvét, vagyis a képességeit, hogy mit tud átvenni Krisztusból. Van, aki a teljességet át tudja venni, van, aki csak a hetességet, emlékezünk. Tehát, de mindestre végigjárja, és nekünk meg egy nagyon érdekes kutató téma lehetséges itt, mert nézzük meg, hogy mi történik. Mondjuk 533 és 633 között a Földön. Az előbb mondtam, hogy 529-ben bezárják az Athéni Akadémiát, és Justinianus dönt így, a felesége Teodóra egy kurtizán, egy nyilvánvaló nő, ahogy mondják. És olyan remek császárnő lesz belőle, mint annak a rendje, a múltjára csak azutal, hogy rengeteg otthont épít lányanyáknak. De egyébként egy nagyon tehetséges asszony. Nos, az athéni iskolát szétzavarják, és ennek az egyik folyamánya, hogy az arimánikus erők gyülekezni kezdenek a Közel-Keleten, a Tigris és az Eufrátesz között, és a mai Bagdad közelében megalakul a Gondisapúri Akadémia, amely olyan magas szintű technológiai, arimánikus tudást adna az emberiségnek, ami egyszerűen eltörölni a további lelki fejlődés lehetőségét. Tehát a túl korán behozott fejlődési lehetőség épp úgy veszélyes az emberre nézve, mint a túl sokáig húzódó hanyatlás. És ez nem történik meg azért, bár óriási koponyák gyülekeznek ott, és hát az arab kultúrában látjuk, hogy amíg Közép-Európában az emberek tisztesség ne essék szólván, még a tetveiket vakargatják a sárkunyhóban, a móroknál kivilágított utcákon, kikövezett utcákon közlekednek Spanyolországban, nehéz szüléseket császármetszéssel oldanak meg, az orvostudomány, az arab orvostudomány virul, tehát, de ugyanakkor az arab gondolkodás is, ami teljesen tagadja az emberi ént, és nem tagadja az ember kapcsolatát a szellemhez, de csak addig, amíg földi testben van. Amint leveti a testét, az ember nem létezik többé. Tehát ez az arabizmus lényege. Megkaparintják Arisztotelész írásait, és a maguk formájára fordítják, de hát aki egy kicsit belenéz Arisztotelészbe, ő egyébként Rudolf Steiner. Ő átmenti az igazi misztériumokat egy modern kor gondolkodása számára, tehát lefedi a plátói misztériumok kapuját, de átmenti fogalmakban. Például a tett Arisztotelész kategóriáiban azt jelenti, hogy tett az,
ami által a szellemi kinyilatkoztatás a teljes embernek szánt magas fejlődési követelményeknek megfelelően megmutatkozik. Ezt nevezte tettnek. Szenvedésnek nevezte mindazt, ami ezzel szembe megy. Na most rakjátok össze a kettőt. Akkor miért van ennyi szenvedés a világban? Mert ellene megyünk a szellemi fejlődésnek. Tökéletes. Tökéletes. Tehát itt ha valakinek van valamiféle affinitása valamelyik korszakra, ugye azért itt komoly dolgok történnek. 1066-ban ugye átköltöznek a normannok Angliába, Merlin varázsuralmának egy csapásra vége lesz, tehát így és araszolunk a tatárjárások felé, a pestis járvány, ami megfelezi Európa lakosságát. Tehát lehet itt keresgélni, miközben ő visszafelé jön, hogy összehangolja a lényét a Földdel, és elinduljon a Föld alatti szférákban. Na most a polaritás törvényének megfelelően, ami fönt, az van lent. És az ember a sötétség hierarchiájának látványában a fizikai test, étertest, asztráltest, érzőlélek, értelmi lélek, tudati vagy szellemlélek, szellemén, életszellem, szellemember, tehát a teljes emberi fejlődésnek az ellenpontjait éltetik a föld alatti hierarchiák. Tehát például a fizikai test, az ásványi föld, ez táplálja a materialista gondolkodást, elvezet a szellemtől. A Lucifer és Arimán, a morális gonosz, ásvány, tudomány. Tehát a tudomány csak az ásványt tudja elfogadni és számításba venni. Az étertest, a folyékony föld, na most ezek életellenes szubstanciák, radioaktív csapadék, életpusztító, elektromos élet. Na most az elektromosság ugye nem olyan régen van a Földön, a 18. század közepetáján fedeztük fel. Addig nem volt. És most nem lennénk akkora bajban, mint így vagyunk, hogyha az elektromosság nem lenne itt. Mert eszünkbe nem jutna mesterséges intelligenciára támaszkodni, amikor van nekünk természetes intelligenciánk. Máskülönben ez a természetes intelligencia teremtette a mesterséges intelligenciát azáltal, hogy bedugta a falba a dugót. Úgyhogy a kettő közötti különbség kiáltó, úgyhogy lehet lelkesedni, és lehet a jövőt ebben látni, de csak ki kell húzni a dugót a falba, és akkor mi van? Akkor nincs gondolkodás? Tehát a technológiát inspiráló sötét hierarchiák, az már az étertesten keresztül belopóznak az emberbe. Na most Krisztus egy 12-es Jupiter ritmusban utazza át ezeket a hierarchiákat. Miért a 12-es a Jupiter ritmusban? Azért, mert az ős-Szaturnusz után, amelynek a kiterjedése ugye a Szaturnusz jelenlegi pályájáig tartott, az ősnap a Jupiter bolygó pályájáig tartott nagyságban, és az egy 12 éves ritmus a nap viszonylatában, és mivel Krisztus a ősnapon jelenik meg úgy az atyától függetlenül, mint a fiú, és hozza a teremtés tervét, az életet és a szeretetet, ami egymás nélkül nincs, ezért ezt a 12-es, 12 éves ritmus tartja az alászállásában. És itt szépen sorban leírtuk, hogy ennek az ő munkájának, amiről nekünk nem sok tudásunk lehet, de szembe száll Lucifer és Arimán morális gonoszságával, az élet ellenes szubstanciákkal. Az asztáltest viszonylatában a levegőföld, az asztáltest elszakad a kozmikus asztalitástól, és akkor egy ilyen borzasztó, fullasztó szenvedélytermészet ébred az asztáltestekben. Hát erről is lehetne mesélni. A szexuális forradalom 1968-ig van itt Krisztus. 68-ban kitör a párizsi diáklázadás, igaz? A kommunista fiatalok megszállják az utcákat, és kikövetelik maguknak, hogy a kollégiumok ezentúl fiúk, lányok vegyesen lakhassanak a kampuszon, és megindul az a fellazítása a szexualitásnak, ami aztán elvezet ma a pornográfiáig, ami a végső süllyedése a dolgoknak. 1968-tól 1980-ig formaföld. Itt indul meg a Hold-Mars-Jupiter űrprogram, amiből nem lesz semmi mellesleg, de trillió dollárokat bele lehet tenni. Tehát valakik nagyon jól járnak, és megjelenik az a kábítószer, aminek az enyhébb változata már az asztáltesttel kapcsolatban az LSD-ben megjelent,
és persze az elektronikus zenével együtt, tehát rabságba ejti az asztáltestet. Hát ha láttatok valaha ilyen, én valamelyik nap láttam egy ilyen koncertből néhány képet, ahol, hát mit tudom én, 35 000 villogó fények közepette egy ütemre rángatóznak. Szabályszerűen így mindenki irángatózik. Ott már senki nincs a testében, nehogy azt hidd, a tudat már régen kiment. Úgyhogy ez egy ilyen automatizmus lesz, és az emberek így átszakítják a határt a szellemvilág és a fizikai világ között, aztán visszahullanak. Visszahullanak, és újra kell egy adag kábítószer, hogy az étertest megint kiszabaduljon, és átélje ezt az extázist. Ami sehová nem viszi az embert, persze, de rendkívül népszerű. Rendkívül népszerű. Tehát a diszkó világ az elnyeli a fiatalokat. De ez mind arról szól, hogy a fiataloknak az útját Krisztus felé el kell zárni. Bármiféle szellemi óhaj a fiatalok részéről, vagy szellemi ambíció, azt bele kell szorítani az ösztön életbe. Ehhez kellett a szexuális forradalom, a szabad szerelem, hogy szeretkezz és ne háborúzz, mintha ez a kettő ki tudná egymást váltani, de minden esetben ez végigsöpört egész Európán, és máig is itt van velünk. Tehát itt eltűnik valami, ami az embernek egy nagyon fontos tulajdonsága volt. Ma szerintem még a beszédből is eltűnt ez a szó, a szemérem. Vannak ma szemérmes emberek, akik nem teszik ki a Facebookra a nem tudom milyen intim pillanatait, eltörölték a lélekből. Ahogy a kábítószerekkel egyre följebb emelkedik az asztáltest, és egyre vadabb elemi lényekkel találkozik, az ember kifordul önmagából, és csak hogy felhívja magára a figyelmet. Hát nézzétek meg a mai fiataloknál ezt a rengeteg tetoválást. Nem a bőrödet kéne kitetoválni, hanem az étertestedet, az emlékezés gyakorlattal. Akkor belső tetoválásod lenne, és azzal jutnál valamire. Ehelyett többek között az én fiam hátán Odin 9 kapuja díszeleg. Úgyhogy legyen. A gyümölcsföld, az értelmi lélek megtámadása, azt mondja, a parttalan, kontroll nélküli erő, a vér megragadása, itt már a kokain, a kegyetlenség, a könyörtelenség, az erőszakos bűncselekmény szórakozásból, és a számítógépes gondolkodás bevetése az erőszakos bűncselekmények előidézésében. Nem tudom, ismeritek azt a szót, hogy chemsex? Chemsex. Kémiai szex. Ez a 8 kerületben dívik mostanság. Chemsex, így írják, lerövidítve. C-H-E-M, szex. És ez különböző ajzószerek, amik Isten tudja, melyik spájzban gyúrják össze, és milyen alapanyagokból. És a fiatalok csoportosan bezárkóznak 2-3 napra, ha a szülők elmentek hazulról, és magukba öntik ezt a chemsex, nem tudom milyen szubstanciát, és akkor aztán rosszig. És utána hétfőn betámolyognak az iskolába, ha szerencséjük van, ezt megteszik, ha nincs, akkor a detoxba kötnek ki, a kórházak detox osztályán. És a múltkor hallottam az Aker Gábornak, egy nagyon értelmes ember egyébként, egy kétségbe esett bejelentését, hogy egyszerűen olyan állapotú gyerekeket kapunk, hogy nem tudom, hogy a következő 5 percben nem ugrik-e ki a 9. emeleti ablakon, és zúzza halálra magát. Azon kívül fogalmam nincs, hogy milyen kotyvalékot kapott, és mit vett be. Tehát nem tudom kezelni. Mert most már ilyen házi gyártású szereket is használnak. A fiataloknak bármi jó, csak vigye ki a testéből. Ugye? És ez teljesen törli azt a fajta alapot, ami az ifjú lélekben az idealizmus, ugye a másik ember énjének tisztelete, itt szexuális játékszer a férfi a nőnek, és a nő a férfinak, megtoldva egy kis kemikáliával. És ez hát a Józsefváros tele van ilyen helyekkel. Úgyhogy ez mindenhol megjelent, és elérkezik az a pont, amikor ezek a fiatalok megtörnek ebben. Nem lehet őket használni. Egyszerűen nem tudnak ebből visszakapaszkodni. Tehát elég komoly a helyzet. Miközben Krisztus ugye itt ezekben a szférákban figyeli a dolgokat. A lángoló föld,
Ugye az alacsony szenvedélyek, az animalizált tudati lélek. Na most az animalizált tudati lélek például a bolsevizmus, ahol az embert barom állatként kezelték, és különböző ideológiákat kellett megtanulnia, hogy minden az övé, az ország, a gyár, miközben a háta mögött a burzsóák helyett a kommunista elit fölözött le mindent, és vitték haza. Ekkor született, mert a magyar humort nem lehet elnyomni, ekkor született az a keserű vicc, hogy a francia konyak egy olyan ital, amit a magyar munkásosztály választott vezetőin keresztül iszik. Ez volt a valóság. A dollárboltok, ahol ők bemehettek, de az átlag emberek nem volt $10 se a zsebébe. Na, ez a hazugság is lelepleződött, ettől megszabadultunk. A nyugat most öleli magához újra a marxizmust, leninizmust, úgy kell neki. Na most itt az asszúrák, már az objektív gonosz, ahol élvezettel okoz fájdalmat és kárt egy másik embernek. Ez egy nagyobb fokozat. Mert az ember válhat erőszakossá elkeseredésében, megváltozott tudatállapotában, nincs magánál, de amikor szándékosan a másik kínlódásában örömét lelve, na ez már közelít a fekete mágiához. Ez borzasztó nehéz aztán kiegyenlíteni. Ő talán nem is képes hozzá, csak bizonyos társak a karmában, akik ebben segíthetik őt. Tehát ez is megérkezett, de hát az öngyilkos terrorista, iskolás lány magára köti a robbanóövet, és bemegy az iskola udvarra 50 nyalókával, és 50 gyereket visz magával a halálba. Egy iskolás lány. Tehát, na. Vagy a svéd kislányok, akik 280 letartóztatás, mert a banda háborúkban Svédországban tinédzser lányokat bérelnek fel jó pénzért, gyilkosságok végrehajtására, ugyanis őket nem lehet büntetni. Na most mi történt a svéd lányokkal, könyörgöm? Tehát, hogy itt tartunk, és voltaképpen nincs olyan vezető, Észak-Európában egyetlen egyen nem találkozik az ember, aki legalább odáig elmenne, hogy ez így lehetetlen fenntartani. Ezen változtatni kell. Hozzányúlnak a legfájdalommentesebb helyeken. Egy kicsit megnöveljük az iskolai rendőrségek létszámát, megtiltjuk a kések behozatalát az iskolába, eddig lehetett. Hoztak egy törvényt, na ez tényleg, hogy Franciaországban az iskolába 20 centis késnél hosszabbat nem vihet a diák, kivéve ha migráns, mert nála az a kultúrának az eszköze. Tehát ők így rendezik el a nézeteltéréseket, és nekik szabad. Az őslakosság meg maradjon a Kisbicskánál, vagy valahogy. De hát maga az, hogy ezt normálisnak elfogadjuk, és megvan a recept, mert azt mondja, hogy a modern élet az olyan stresszes lett, de nem teszi fel a kérdést, hogy mitől. Attól, hogy 8 éves kora óta minden este erőszakos filmeket, halált, üldözést néz a gyerek, és ez beivódik a lélekbe. És hajlamos lesz az erőszakra ő is, mert az életnek nincs többé értéke. Tehát ezek borzasztó nehéz dolgok, és ebből visszafordulni. Nincs hozzá ember. Nincs annyi pszichológus vagy pszichiáter, ami ezt vissza tudná fordítani, és az európai fiatalok így pusztulnak. És a következő nemzedék nem lesz képes a saját lábán megállva tovább vinni Európa feladatát. Úgyhogy jelenleg itt tartunk. De ugyanakkor nézzétek meg, hogy nálunk olyan sok jó program van. Az emberek találkoznak és főznek halászlét, meg csinálnak hurkát, meg mennek ide, mennek oda, ilyen fesztivál, olyan fesztivál, ismerkednek. Szóval meg lehet csinálni a sötétség nélkül is. De amikor az asztáltest eléri azt a fokozatot, hogy neki a szenvedély az egyetlen, ami felkelti az érdeklődését, akkor ott már baj van. Minden más unalmas. Akkor neki a szenvedélyt kell átélnie, a féktelen asztralitást. Abba pedig belefér minden, bezárva a gyilkosságot is. Úgyhogy ezeket a szférákat Krisztus bizonyos értelemben már átformálta 2004-2016. Asszúrák, az objektív gonosz. Mit is tesznek az asszúrák? Az asszúrák megfosztják az embert az ítélő képességétől, hogy mennyi az, ami neki elég. Vagyonból, hatalomból, pozícióból.
és mindig mindenből még több kell, és még több kell, és még több kell. Ez az asszúrák világa. És hát ezt látjuk a világ elitnél, hogy már nem tudják, hogy mit kezdjenek ezzel a pénztömeggel, tehát a legvadabb dolgokba ölik bele magukat, miközben amit ők felhalmoznak, az valahonnan hiányzik. Tehát effektíve olyan, hogy profit nincs a világban. Csak többlet van, és a másik oldalán hiány. És ezt az egyensúlyt kéne helyreállítani. De ehhez a testvériség érzete kéne, és sajnálom, de Davos uraiban nem áll olyan magasan ez a testvériség érzet, amikor eltervezik a világ jövőjét. A szétbomló, elválasztó föld. Káin barlangja, az antikerubok világa, életszellem. Itt tartózkodik 2016 óta Krisztus, és 28-ban hagyja el, és lép be a 9. szférába, a magföld, az abszolút szeretetlenség, önző gonoszság, a fekete mágia központja. És ez alatt Krisztus elhelyezte az emberi jövő napforrását. Tehát így kell látnunk ezeket a szférákat, hogy mindenütt ott van Krisztus ereje. De nekünk ezeket a szférákat beutazni Krisztus nélkül lehetetlen. Beszippant, eltűnünk. Tehát ehhez már a grál tudat kell, és a grál mestere Krisztus. A Merlint biztos, hogy sokan ismeritek. Az első írott biográfia róla 1473-ban jelent meg, épp ahogy elkezdték nyomtatni ezeket a könyveket, és ugye egy kelta bárdról beszélünk, énekmondóról, aki mágikus hatalommal bírt, a fizikai természet elemi lényeit tudta irányítani. Látta a múltat, és látta a jövőt. Most Merlin története azért nagyon izgalmas, mert a krónika, amit igaznak vehetünk, bár ezek legendák, sokszor itt vannak a legmélyebb igazságok. A krónika azt írja, hogy az alvilág sötét szellemei kétségbe estek, hogy mióta Krisztus jár a földön, nekik nincsenek vezetőik, prófétáik. Úgyhogy nekik kell egy próféta, és intézzék el, hogy a két világot, a föld alattit és a földfelti világot, ők kössék össze egy gyermek által. Tehát ahogy megszületett a Jézus gyermek, nekik is legyen egy ilyen gyermekszületés. És ezt úgy érik el, hogy keresni kell egy olyan családot, ahol az erények már egy kicsit megbomlottak. Na de 4.-5. századról beszélünk, azért az még nem volt annyira általános, sőt, halálbüntetés járt a megesett leányra vagy asszonyra, de mégis ezt vetik be, és elhatározzák, hogy az egyik inkubusz, az egyik tűzszellem felveszi egy férfi képét, és meg fogja termékenyíteni egy gazdag kereskedő lányát, aki még tiszta maradt. Tehát álmában keresi föl, és megtermékenyíti. És a gyermek majd az ő sötét profétájuk lesz. Tehát íme a nem szokásos nemzés, ami végigvonul a misztériumok világán. Igen ám, de megszületik ez a gyermek, és születésétől olyan gyönyörű és okos, hogy beszél az anyja karjában. És azt mondja, hogy ne félj, mert én megvédelek mindentől, nem fognak téged mágiára küldeni, mert te egy tisztességes asszony vagy, nem ismertél férfit. Tehát a nemzés álmában történt. Talán említettem nektek, hogy 15 000 évvel ezelőtt Észak-Németországban, Paderborn környékén van egy sziklatemplom, hát a maradványai, és valamikor papi felügyelet mellett ott történt az emberiség nemzése. Templomi álomban, tehát nem létezett szex éber tudatban. És mindenki a partnerével a tavaszi időszakban találkozott, Rafael sugárzásában, és minden megfogant ember a 12 szent éjszaka alatt született. Ez az előképe az érkező Jézus gyermeknek. És ezért, aki gyermeket szült, az mondhatta, hogy ő nem ismeri a gyermeke apját, mert nem volt éber állapotban, amikor a nemzés megtörtént. De ennél a gyermeknél az történt, hogy valami csodálatos
ajándékot kapott a jó szellemektől, és rá volt bízva a döntés, hogy dönts el, hogy a sötétséget vagy a világosságot akarja szolgálni. Ha a sötétséget akarja szolgálni, akkor megmarad a képessége, hogy a múltat lássa, ha a világosságot, akkor megkapja azt a képességet, hogy a jövőbe is belelát. És ez a kisfiú, egyébként Merlin, elhatározta, hogy ő az urat akarja szolgálni, nagyon szerette a hárfa zenét, nagyon tehetségesen hárfázott, és azt mondta, hogy az ő zenéje mindig az urat fogja szolgálni. És valóban így is lett, beszédképességgel, jövőbelátó képességgel rendelkezett a gyermek, és amikor az anyát el akarták fogni bűnös viszony miatt, mert hát nyilvánvalóan nincs férje, és van egy gyermeke, akkor a kisfiú a karjában megszólal, és a bíróság előtt megvédi az édesanyját. És a bíró, aki el akarja ítélni, a gyermek hozzáfordul, és azt mondja, hogy bíró uram, te vajon tudod, hogy ki az apád? És akkor hát némi kalamajka azért történik, mert a bíró eddig azt hitte, hogy tudja. Aztán kiderült, hogy a mama éppen a papbácsival volt jóban annak idején, úgyhogy Merlintől elkezdenek rettegni, és tervezik a megölését. Hát ha egy ilyen gyereknek kinyílik a szája, hát mi lesz velünk, ugye? Tehát 4.-5. század képmutatás, hazugság, a szenvedélyek elrejtése és elhazudása. A kereszténységbe ez az ellenerő. De Merlin 7 éves korára már világhírű az akkori világban, és elhívják őt, hogy adjon tanácsot egy trónvitorló királynak, Fortinbrasnak, aki hadvezérből úgy lett király, hogy letaszította a jogos királyt a trónról és a helyére lépett, és egy tornyot akart építeni magának hatalma jelképül. A tornyot nagy költséggel meg is építik, de egy bizonyos ponton összeomlik. És újra fölépítik, és újra összeomlik, és a vége oda viszik a gyereket, aki közli, hogy egy vízér van az épület alatt, amelyben 2 sárkány harcol, egy vörös és egy fehér sárkány. Mind a 2-t le kell győznöd, és akkor megépül a torony. De ő tudta, hogy ez a király trónvitorló, és elűzte a 2 jogos örököst az országból, Uthert és Pendragont. Nem tudom, valaki ismeri el Szerbantal könyvét, a Pendragon legendát. Érdemes elolvasni. Őt is megragadta. Kodály Zoltán évekig játszott a gondolattal, hogy megzenésíti ezt a Merlin dolgot, aztán nem lett belőle semmi. De minden esetre az egyház sose foglalkozott vele, Merlinből viszont messzi földön híres varázsló lett, és amikor változtak a trónutorlás dolgai, Fortinbras elnyeri méltó büntetését, akkor Pendragon kerül a trónra, majd ő is elesik egy csatában, jó király volt, és az öccse Uther úgy veszi fel a koronát, hogy Uther Pendragon néven ül a trónra. Neki viszont azt hozza a sors, mindenben hallgat Merlinre, azt hozza a sors, hogy Tintagel várának szépséges hercegnőjébe beleszeret, Igernába, aki viszont Tintagel herceg jogos felesége, és könyörög Merlinnek, hogy szerezze őt be valahogy a hölgyhálószobájába. Tehát azért érdekes dolgok estek akkoriban is, és Merlin bizonyos morális okokból megteszi. Elváltoztatja a férfi alakját, arcát, és mivel úgy tudja Igerna, hogy a férje elment a csatában, váratlanul visszajön, és vele hál, és az asszony egy gyermeket fogan. Merlinnek egyetlen kívánsága volt, ez a gyermek az övé. A teste nem, de a szelleme igen. És ez a gyermek Artúr király. És így indul a nemes lovagi eszme hódító útjára, ezzel a gyermekkel kezdődik. És hát biztos, hogy emlékeztek, vagy láttatok ilyen mozifilmeket, mert azért ez a történet sok embert megihletett. Az Excalibur, a kard, amit Uther utolsó pillanatában eldob a vesztes csatában, beleáll egy kőbe. Ugye? És kiderül, hogy csak majd Artúr király fogja, illetve Artúr királyfi fogja tudni kihúzni. Merlin elviszi a gyermeket, és egy szerény család neveli fel, és amikor eljön az ideje, hogy messze földről jönnek a lovagok, hogy valaki már húzza ki a kardot, mert Albionnak nincs királya. És a fiatalok készülődnek a lovagi tornára, Artúr ebben a családban a bátyját szolgálja, aki ennek a házaspárnak édes gyermeke, aprótként van mellette,
és rámordul a bátyja, hogy hát nem hoztad el a kardomat. Hát most hogy lépjek be a viadalba? És akkor Artúr azt mondja, mindjárt hozok egyet, és oda rohan a kőhöz, és kirántja a kardot. Na erre aztán lett borzasztó nagy konstelláció, hogy mi? Azonnal tedd vissza, kölyök. Ugye? Visszateszi. Senki nem tudja megmozdítani. Ugye? Szóval így megy a szellemi tanakodás, hogy most ki legyen Albion királya. Mert egy olyan szellemi erő kell ide, ami rendet vág azokban az asztráltestekben, amik igencsak elkanászottak. És végül Londonban összegyűlnek a lovagok, és az egyház áldásával megint rendeznek egy viadalt, de amikor megtörténik az első felvonulás, bemennek imádkozni London katedrálisába, és mikor kijönnek, ott van a katedrális előtt a kő, és benne a kard. Tehát Merlin ezt elintézte. És akkor Artúr kirántja ezt a kardot, és ő lesz Albion királya. Tehát a lovagság, mint ellenpont megindul a züllés és a túlhajtott asztalitás ellen. A kerekasztal lovagjai egyenlőek, nincs külön tulajdona senkinek, és igazságosan igazgatják birtokaikat, tehát ez egy szép megjelenése a grál impulzusnak. De az Artúr lovagok nem lesznek grál lovagok. Az Artúr lovagok járják az erdőket, falvakat, segítenek a szegényeken, védik az asszonyokat, lányokat, és tanácsokat osztanak, ahol gond van, de ők nem tartoznak a grál áramlathoz. A grál áramlathoz egy különös vérű család tartozik, akinek az őse Titurel, és az ő lánya Herceleide, és az ő fia Amfortas és Trevrizent, akikről már beszéltem, és ők őrzik az emberiség legnagyobb kincsét és örökségét, a Szent Grált, várva azt a szemét, akinek a neve megjelenik a grálon, hogy ő a grál király. Parsifál úgy jön a földre, olyan körülmények között, hogy az emberiség legnagyobb vezetője, Manu, inkarnálódik Parsifálban. Manu, aki kivezette az emberiséget Atlantis elsüllyedése után, és most megjelenik, előtte már a 3. században alapított egy úgynevezett manikeus vallást, ami a szelídségéről, a megértéséről volt híres. Akkora volt a birodalma, hogy a Pireneusoktól a Karakorumig terjedt. De aztán fordult a szerencse, őt elfogják, elevenen megnyúzzák, ez egy ilyen korszak volt, és aztán vége a manikeizmusnak, és visszajön, mint Parsifál Herceleide fia, a Grál család gyermeke. Ő megpróbálkozik belépni az Artúr kerekasztal körbe, de nem engedik meg neki. Kundry, a kerekasztal körének a mágikus erővel bíró őre, eltanácsolja őt, mert neki más utat kell bejárni. Most itt beszéltem arról, hogy a grál szempontjából minden ember tudatlan, homályos, eszelősen buta és megbízhatatlan. Tehát azért írtuk oda, hogy a 21. század embere. De a megfelelő próbákon keresztül megjelenik a neve a grálon, és ő a grál király. Ő az összekötő az emberiség és Krisztus között. Tehát ezért érdekes, és képzeljétek el, hogy több száz műben leírják ezt a történetet. Akkor, amikor még az írás kolostorok előjoga volt, az első komoly könyv például Merlinről 1472-ben jelenik meg, éppen csak, hogy a Gutenberg nyomtatás elindul. 1715-ben az egyház indexre teszi Merlint. Elégetik a könyveket, nincs szükség Merlinre. A pogány csoda tévő, nem szabad vele foglalkozni. Tehát ahogy a templomosok legendája tovább él az emberiségben, ugyanúgy az ember nem felejti a grált. Újabb és újabb könyveket írnak, némelyik teljesen kaotikus, és teljesen a szenzációra megy. Tehát nem lehet hitelt adni, de mégis foglalkozik vele. És aztán jön Steiner, és elviszi néhány tanítványát Tintagel várába, ez Cornwallban van, Angliában, gyönyörű hely, és ott az akasából kiolvassa nekik ezt a történetet. És így megújul a grál legenda, és visszakerül Európa közepébe. Mert a 9. században Parsifál
egy olyan birtokra születik, ami a Jura lábánál, a mai Dornach környékén, vagy Arlesheim környékén feküdt ez a birtok. És onnan indul a Grál legenda, tehát a közép-európai szellemiségű ez a legenda, és a tartó ereje, a támasztó ereje ma is rendkívül élénk. Csinálhatnak vele, amit akarnak, elrejtik, megátkozzák, kitiltják, újra visszajön. De ugyanezt történik Kaspar Hauserrel. Most nézzétek meg, hogy kétszer is kétségbe vonták, hogy ő a bádeni trón igazi örököse, és aztán mégis azt mondták, hogy igen, és most tavaly megint nekiugrottak, hogy ő egy magamutogató, beteglelkű fiú volt, úgyhogy felejtsük el. Na ez mutatja a legbiztosabban, hogy ott van mit keresnünk. Amikor valakit állandóan gyapálnak, amikor valakit odatolnak ezüst tálcán, ott nincs mit keresnünk. Tehát kifordult a világ, ezzel azt akarom mondani. Aki ma megtámadja Kaspar Hausert, az okkal és céllal teszi. Mert Kaspar ma Közép-Európa sorsának az egyik gondozója. Tehát a tájékoztatást pedig megint csak úgy tudom mondani, hogy rengeteg könyv van. Van, amelyik stílusában, tartalmában, hát nem a legjobb. De válogass, merülj el benne. Meg fogod magad találni ezekben a történetekben. Mert misztérium áramlatokhoz tartoztál a múltban. Tehát meg fogod magad találni. És akkor, ha nem bódulsz el a gyönyörűségtől, akkor effektíve fel tudod fedezni, hogy ez a grál, mint tudatosság, a jelenbeli életednek, az életfeladatodnak az alaptörekvése. Hogy Krisztust úgy építs be az életedbe, mint a legmagasabb valóságot. Tehát nem valamiféle misztikus vágyakozás, hanem mint a világ irányítóját. És magadban hordozod a biztos tudást, hogy Krisztus nélkül nincs jövő. Egyetlen embernek sincs. Mert aki kiesik Krisztus lényéből, annak nem lesz élete. Tehát a legvadabb ateista, vagy muszlim, vagy bármilyen vallású nem eshet ki Krisztus lényéből, mert a sötétség és a fény együtt az ő ényébe van belefoglalva. Tehát ő teremtett, és ő marad velünk az idők végeztéig. Na most ezzel már lehet valamit kezdeni úgy, hogy egy kicsit kitágítva az időhatárokat, szerzel magadnak egy korszakot, ami vonz, esetleg gyerekkorod óta. Én nem tudom, hogy ti milyen történelem oktatásban részesültetek, én még ragyogóban. Én nagyon sokat köszönhetek a történelem tanáromnak. Egyébként is nagyon szerettem kutatni. Utazni és kutatni, ez nekem nagyon kellett, már kamaszkortól kezdve, de akkoriban még, amikor a szocializmus idején ez a fabrikált történelem, a Lenin elvtárs meg az Abrasimov úttörő járta, nekünk otthon minden megvolt a könyvespolcon, igaz, hogy indexre volt téve, és a gyerek ki volt téve ennek is, meg annak is. De rögtön tudta, hogy ő melyik oldalra tartozik. Mert a gyerek az úgy jön, hogy tudja, hogy mi az, amiért jön, amíg el nem tiporják a tudatát, és el nem homályosítják. Vagy nem kínálnak neki valami olyan marhaságot, amivel behelyettesíti az élet célját. Ez ma sajnos éppenséggel a technológia fejlődése miatt olyan arimánikus elementálok fonódnak rá a fiatalokra, és kísérik őket az álomállapotba éjszaka, hogy ezzel kelnek és ezzel fekszenek. És ezt kellene valahogy megállítani. A legegyszerűbb lenne elvonni az elektromosságot, akkor egy érdekes civilizációs bukfenc következne, nem? Hát Steiner nagyon sokszor célzott arra, hogy az emberiség történetében azok az erők, amik velünk buktak alá a földi élet mélységeibe, az elektromosság, a magnetizmus és az atomenergia, ez tulajdonképpen a mi alászállásunkat követve áldozatból hullott alá, és ez tulajdonképpen az elektromosság az a bukott fény. A magnetizmus az a bukott étererője, életerő, ugye? És a nukleáris erő pedig az elbukott életéter. Na most az ember erre rákapcsolt egy civilizációt, és semmit nem tett azért, hogy ennek a három bukott éternek a bevezetése ellenpontjául a gyermekek, a kamaszok és a fiatalok fejlődését egyre magasabbra vigye a szellemvilágban. Mert Steinert törölték a leltárból. Steiner nincs. Legfeljebb néhány bolondos ember foglalkozik vele, holott nagyon sokan foglalkoznak, csak nem beszélnek róla. Tehát én személyesen ismerek még kormánytagokat is, akik imádják Steinert, de meg nem nyikkannak róla.
odáig már nem terjed a bátorság. És mindenkinek az a problémája, hogyha elkezd erről beszélni, akkor biztos nem marad hatalmon. Na most ez egy érzékeny helyzet, mert ha meg akarod valósítani a szellemi céljaidat, akkor meg kell maradnod a hatalomban. Tehát meg kell találnod a módot, a nyelvezetet, ahogy mégis oda teszed. És azért van egy-két ember nálunk, aki ebben nagyon tehetséges. És ha megfigyelem a működésüket, akkor nagyon reménytelennek találom a dolgot. De tényleg. Úgyhogy mi magyarok grál lelkűek vagyunk. Egyébként nem tudom, ti mit éltetek meg. Én azt tapasztaltam, hogy a magyar egy lovagias nép. Hát odaadta a vérét ennek a királynak, annak a királynak, Mária Teréziának. Tényleg mindent szolgált hűséggel, és cserébe ugye itt-ott meg akarták semmisíteni, feldarabolni, azt is eltűrte, és a lábán maradt. De most szólítva van. Most szólítva van, és a magyarok arkangyala, amit Petőfi egész jól ismert. Nagyon is jól ismerte Petőfi. És ha már Rudolf Steiner 3-as szociális rendjénél tartunk, nem tudom, hogy emlékeztek-e Petőfinek arra a versére, hogy a 19. század költőihez. Abban a következő áll. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyformán vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyformán foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ajtaján, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánán. Ez dr. Steiner, Petőfi szájával. Ugye? Aki megrajzolta Kukorica Jancsiban János Vitézt, a szegény árva, kisemmizett, aki feljut a napbeavatásig, ugye megmenti az országát a francia királynak, nem fogadja el a francia királylány kezét, mert neki van szerelme, akihez hű marad. És amikor végre megtudja, hogy Iluskája halott, akkor a magánál tartott vörös rózsát bedobja az élet tavába. Vagyis az étervilágba lép át, hogy ott találkozzanak Iluskával. Ezt én gyerekkoromban nagyon sokszor láttam. Tehát igen sok ilyen irodalmi mű van, ami a magyarokban támasztja. És amit most hoztunk nektek, ez a magyar ősvallás és a kereszténység, ez is tele van. Külön fejezetben a gráltitkok, a rózsatitkok. Hát nálunk a rózsa az egy nagyon fontos dokumentum, mint szimbólum, hogy az ember a szeretetjét úgy hívja, hogy rózsám, és rózsakeresztesek működése benne van a magyar történelemben. Mátyás asztalánál a korszak legjobb tudósai ülnek, Mátyás feleségét, a Beatrice-ét viszont egy grál ellenes családból hozza Mátyás, és ez okozza a vesztét. Mert ahogy voltak grál családok, voltak grál ellenes családok is. Az első ilyen család a Merániak voltak, onnan második András választotta Gertrudot. Na azt aztán el is intézte a magyar nemesség. De ugyanígy Mátyás is Beatrice-ét veszi el, nem lesz utódja, és nem maradhat a trónján, pedig a temetésekor azt írja Bonfini, hogy meghalt az utolsó szitja fejedelem. Vagyis Szkít János tanítványa volt Mátyás. Rendkívül magas szellemi szinten élt, az udvara a kultúra gyújtópontja volt. És akkor Magyarország mondhatni, hogy Közép-Európa, hát számottevő, meghatározó hatalma volt. Na most a történelemben van az 500 éves ritmus, és ha megnézzük, ez nálunk állandóan bevált. Tehát először a hunok, ugye Attila eltűnik. 1000-ben ott van István, felveszi a kereszténységet, hogy bele tudjon simulni egy európai civilizációba, különböző okokból, és aztán ott van 1490-ig Mátyás. És aztán megint eltelt 500 év. Tehát kellene egy új Mátyás király. Most Mátyás az igazságot mondta, az igazságot képviselte abban a században, amikor Niccolò Machiavelli megírja Firenzében a Fejedelem című könyvét, és megtanítja hazudni az államvezetőket, hogy aki a népet vezeti, annak joga van hazudni. És íme a magyar ellenpont, Mátyás az igazságos. Mikor eltemetjük, azt mondjuk, hogy meghalt Mátyás király, oda az igazság. Szóval ezeket a pontokat érdemes nézni, amikor a saját arkangyalunk tulajdonságaira tekintünk. Hogy rendkívül fontos, hogy milyen motívumok maradtak életben a magyar lelkekben.
és ez a magyarok arkangyala mennyire találékony, mert legyen az német, legyen az erdélyi szász, úgy beolvasztja a magyarnak, mint annak a rendje. Hát elbukik a szabadságharc, és október 6-án jóformán alig van magyar a kivégző helyen. Osztrák gróf, Damjanics szerb parasztgyerek, és mind meghalnak a magyar szabadságért. De mielőtt ez bekövetkezik, Pöltenberg, az osztrák gróf letérdel, és megcsókolja a szerb parasztgyerek Damjanics kezét. Na, ilyen beolvasztó erővel bírt a magyarok arkangyala. Ezt mind Makó Esztől tudom, mert ő neki ez az arkangyal volt az élete tengelyében. És való igaz, akinek erős arkangyala van, és ez az arkangyal lejött 11 napra alászállt, október 23-ától november 4-ig. És azóta Európa se köpni, se nyelni nem bír a magyaroktól. Nem értenek, és nem tudják. Úgy, ahogy Los Alamosnál azt hitték, hogy földön kívülek vagyunk. Most is ez a helyzet, kivéve, hogy most már nagyon félnek és utálnak bennünket. De mi ebben éltük az életünket. Úgyhogy nem a legrosszabb helyzet, ha belegondolok. Mert mintát tudunk adni. Ami pedig a hajlamunkat illeti, hogy szenvedélyesen szeretünk emlékezni. Nem lehet elvenni az emlékeinket. A nyugati országokban az ember azt mondja, hogy felejtsük el a múltat, kezdjünk tiszta lappal. A magyar pontosan tudja, hogy nincs tiszta lap. A magyar pontosan tudja, hogy ez a nép megbűnhődte már a múltat és a jövendőt. Melyik himnuszba olvasol ilyet? Mert ez a tiszta karmatan. Mert Steiner indikálta, hogy nagyon sokszor az ember az életében kap olyan szenvedést és próbát, ami nem ebből az életből fakad, hanem erőgyűjtésért kapja egy következő jövőbeli inkarnációhoz. Na, mi ezt is megénekeljük, igaz? Tehát így kell rátekinteni a magyar lélekre, és aki ezt a magyar lelket ismerni, az vezetheti. És persze rajtunk van a világ szeme, hogy inkább ne így legyen. A döntés viszont nálunk van. Na most ezért kell mindent elkövetni, hogy az ember gondolja végig a történelmét, az idejutásunkat, a helyzetünket, és hogy milyen jövőbe akarjuk átsegíteni az országot. Mert az egyéni emberen múlik minden. És van, aki elfordul a politikától, mert úgy érzi, hogy ő fölötte áll a politikai csatározásoknak, elég nagy hülye, mert a háta mögött fognak dönteni ő nélküle. Tehát a politika semmi más, mint közös ügyeink megfigyelése, felismerése és alakítása. Ahhoz nem kell politikusnak lenni. Nekem küldtek egy ajánlatot, hogy alapítsak pártot, Philanthropos néven. És akkor úgy elképzeltem, hogy fölállok a parlamentben. De 77 évesen nem hiszem, hogy nekem ott a helyem. Azért nem bánnám egyszer, ha fölállhatnánk, és elmondhatnám, hogy hogyan látom én a helyzetet. De a hatalom elmocskosodott. A hatalomban ott vannak az asszúra erők, és vagy beismered, megbánod és kompenzálsz, vagy pedig életed végéig rád ég ez a hazugság, és akkor nem tudod vezetni az országot és a népet. Hát, én írtam itt egy rövid mantrát, amiben összeszedtem Steiner és a magam nyomán, helyesebben Steiner, Helmut von Moltke és Bistei Zsuzsa összegzése, csak nem tudom, hova tettem. Ha megvan, akkor azt még felolvasom nektek útravalóul. Nekem tetszik, de meglátjuk, hogy lehetséges-e ezt tovább pörgetni. Elnézést. Eldugták előlem. Tudták, hogy kell nekem. Csinálnak ilyet az elemi lények. Rendszeresen csinálnak. És ilyenkor mindig felhorkanok, hogy na gyerekek, ebből elég. Nekem erre szükségem van, úgyhogy lehetek szívesek szállítani a dolgot. Sokszor hetekre, hónapokra eltűnnek dolgaim, és aztán egyszer csak oda készítik valahova a házban, ahol nem volt helye. És ilyenkor mindig illedelmesen megköszönöm, hogy na jó van, köszi. Most már akkor rendben vagyunk egymással. De az elemi lények szeretnek velünk játszani. Megvan. Na. Általános a dolog.
Ebbe kell belegondolni egy vezér egyéniséget, akiről te úgy tudsz gondolkodni, hogy na, ő lehetne. A címe az, hogy Invictus, legyőzhetetlen. Győzedelmes az a szellem, akinél a magyarok arkangyalának csillaga ragyog a feje felett. Benne él a tiszta gondolat teremtő ereje, benne él a szív biztos felismerése, akaratában él a bátorság, hogy a korszellemet szolgálva vezessen, és a világtörténelmet irányító szellemi hatalmak arcába tekintsen. Mikor Európa sorshatalmai az emberiséget próbára teszik, és a jövő birokra kell a jelennel. Győzedelmes lesz az a szellem. Hát válasszatok. Tessék? Fönt lesz majd a videóban. Fönt lesz minden. Fönt lesz minden. Gondolkozzatok így. Ez egy invokáció a nemzet arkangyalához, és én mindig úgy gondoltam, én 9 éves voltam, mikor az 56-os forradalom lezajlott, és hihetetlenül nagy erejű emlékeim vannak róla, kisfiúkról, korombeli gyerekekről, akik a hatalmas földig lógó télikabát zsebébe vitték a Molotov koktélt, és dobták rá a szovjet tankokra. És akkor a magyar nép felállt, és azt mondta, hogy elég volt. És aztán ígértek segítséget innen, onnan, mindenki cserben hagyott. És beengedték újra az oroszokat, és kész volt. De 56-ot Nyugat-Európa azóta se felejtette el. És most visszakanyarodok az összödi beszédre. A fiam ekkor egy Leyenhoff nevű német gazdaságban tanulta a steineri biodinamikát. És a farm vezetője, aki a főiskolát is vezette, oda hívta a Misi fiamat, és azt mondta, hogy Mikhail, azt mondja, adok egy 7 szabadságot, menj haza, és csináljatok forradalmat. Ti magyarok mindig tudjátok, hogy mit kell tenni. Mondta egy német parasztgazda. Úgyhogy hát most egy szellemi forradalom lesz. Ezen dolgozunk. Ehhez nem kell kalasnyikov. De kell a belső késztetés és a munka, amiben én másra nem számíthatok, csak rátok. Nekem nincsenek olyan rokonaim, akik majd ezt a tenyerükön viszik tovább. Tehát én csak a hozzám tartozó emberekre számíthatok. Na most jó néhány ezer embert már befogadtam a sorsomba. Ebből nincs kijárat. Éjszaka is együtt vagyunk, meg hát a halál után, amikor találkozunk, és Makolc mindig azt mondta, hogy ha elszúrod ezt az életet, olyan pofont kapsz, hogy a fal adja a másikat, csak neked nem lesz fal, és nem lesz fejed. De a pofon, az pofon. Tehát a legnagyobb szenvedés az asztálvilágban, amikor szellemileg élsz át olyasmit, amihez nincs már fizikai alap. Ez az igazi purgatórium. De hát én senkinek nem kívánunk. Úgyhogy én inkább abba gondolkodom, hogy azért találkoztunk, hogy ez tovább menjen, és hát oltsatok a gyereket, a kamaszt, az anyóst, a piaci kofát. Mert higgyétek el, nem tudok úgy kimenni. Most voltam a Tök Fesztiválon. Oda szólnak, hogy köszönjük a videókat. Tehát az emberek között így mennek szét ezek a videók, és mindenki érdeklődik. Tehát ez benne van a levegőben, és nekünk ez táplálék. Csak nem szabad erőltetni, nem szabad fals hangokat beletenni, nem szabad feldagasztani a lényedet, hogy te már tudod, és akkor hallgatni fognak rád, mert az aurában, minden egyes ember aurájában ott van 5 darab oltás. Ezek energiák, és mindenkiben ott van. És egy szó nem tűnik el belőle, még akkor se, ha nem veszed a fáradtságot, hogy felidézd. De kár lenne ezzel a csomaggal átérni a halálod pillanatában, mert veszélyezteted a jövődet azzal, hogy a halálod pillanatában messzebb állsz az üdvösségtől, mint amikor megszülettél. Tehát erre vigyázni kell. Jó? Hát örültem.